Ezért jó, én leszek. Hát szépen enni nem lehet hozzá. Figyeltek, mit teszünk? Várjál, most felülöttem. Engem akarsz lesni. A feje csak így nem volt benne, de nem baj. Nézd innen. Van a táskámban valahol rájó, de nem vagyok előfotolni, akkor adjuk a francba. De mi azt néztem, hogy már te is Wow. nincs az a filával. Ez volt egy olyan, amivel szeretnére. De értem, én nem is van amúgy. Utálom. Már kettő lettem? Ezt még nem találtam ki, hogy fogom megmásítani, de erre is találok valamit. Nem még találgattam ki tudjuk, hogy gondolkodtam, hogy elfelem, hogy kika. Gyűjtés nyerj! Ja, igen. Pont azt nem És azért nem cenzúrázzuk ki, mert amerikai. Ambi. Megvan az uborka. Yeah! Szereti mellelni. Az ott. Ó, finom volt. Tudta. Hogy kértek volna? Nem, azért nem esett ember az egészséget. Nem, azért nem meleg, és ez úgy fúj. De én szeretem az uborkát. Én nyersen szeretem. Meleg? Oké, megint tanultam valamit. Valaki forrón szeretem. Azért ez már bennünket fajt, elég komoly fétis. De a hamburger. Ebből én fog látszani, ha felveszem. Igen, majd igen, játszott. Ma! Dollolol. Nem tudom, hogy mit csinálják. De azért engem. Gyerek van, nézzük fel a gyerekek. Nem volt már. Nem volt elég. Troll! Problém.